kezdeni, szint kedvedre volt. Kedvemre van minden, amit csinálsz. Ezt a hainburgot is hogy kiboroltad. Csupa derű a város, csupa nász. Olyan komor volt. Most világos. Mióta itt vagy, itt pihenni jó. Mi véres volt, virágos. Jobb ízű a fölött és édesebb az álom. Lángol automáció. Kihallgatás rendettél, királyom? Kedves királyom. Isten hozott. Tudom, elszényed kiukat. És még betörjük a cudarjukat, csak hiú, jó reménnyel foltozott. Régóta vendég vagyok már, uram. Szép olasz hazámba végre hazamennék. Lányom megyasszony, ott a helyem mellett a felvállam. Türelem. Rózsának is türelem az ára. Jó, Marció. Uram. Siess haza Budára. Rossz idő jár itt a pénzre. A pápa is csak ígér, de nem fizet. Igen, Isten, ha ránk lenézmét. De nem gyűl az adó, sem a tizen. Dugott elszényét meg nem nyitja senki. A gárdi hadnagy éppen most jelenti. A fekete vitézek zúgolódnak, késik a zsoldjuk, nincs abrak jalónak. Nagy a dicsőség, de kicsi a hitel, s a háború bendőjét tömni kell. De mit ígérte már nem felejtem, jó Marció, meg lesz a hozomány. Csak türelem. Majd megkapod Budán, ki annyit írtál, de dictiset partis materiis. Mihályt az áldás föntről megered. Indulj Budára, Marció, mihelyt tudsz. Add néma Péter lovat, szekeret, és ki elkísérlek némely katonákat. Isten veled, Budán majd újra látlak. Isten, ki úr, királyok felett, óvjon dicsőt. Ég legyen veled. Szegény jó Marció, tudom, nem kedveled. Minden olasz közt ez az egy, ki ellenem van, végre hazamegy. Ki ellened van? Csak a vak nem látja, János, ez uszítja. A fiamat ne bánts, a lelke tiszta. Ez jóra, szépet tanította csak. Fiad, de anya nem királyné. A fiú mégis a királyé. Nincs gyermekem, több János az egyetlen. Itáliában, kik a trónon ülnek, a kis királyok, mind búja állatok. Ezerszer több a fatyunátok, mint nálunk Visegrád alatt a szúnyog. De ha szemet kell hunyni, hunytok. Apád is a Ricső Alfonzó fatja, a többinek a jó példát mutatja. Van fél tucatnál többi gyermeke. És mikor János lefitek a szememre, Bagoly verémnek mondja nagyfejű, hattyúnak csóka mondja fekete. Hajmúr komor már megint, nem világos. Szegény Beatrix béború teged, Mátyás sötét haragja fenyeget. Nem fenyeget, tudod jól barna gellén, felfogyanok hamar. Ne haragudj, erről ma többet nem beszélünk. Hajói idén. Királyom. Béke vélünk. Kihámolgat meg itt. Na, Adella, mondd, mit akarsz? Az. Nekem nyugod meg. Az meg ez. Irex forogsz, mint csapdában a róka. Ki küldött? A német? A török? Egyik sem most. Magam jöttem, királyom. Mivel? Nemes hölgyel ajtod előtt, kegyes meghallgatásért kanyarod. Holna? Mit állsz meg? Sok száz akadályon keresztül harmadnapja jött Itáliából. Lám, olasz! Mi szándék vezette hozzánk? A királynét Budán, hogy nem felállta, nyomba követte útján. Így jutott Pozsonyba, Hajnburgba onnan. Völgyön, hegyen át, lovas csapat kísérte hintaját, hogy rajtütéstől óvja, védje. Két dáma is öltöztető cserépje kíséri. Dolga sürgős szerve lett. A szentatyától fontos levelet hozott ne királynél. Őszívünknek a pápa üzenetje mindig ünne. Csak az a furcsa, aki hozza, nő. De a királyném úgy kívánja. Várat utas, olasz az emleánya. A pápa köri, jöjjön, jöjjön ő. Itáliából jött, ó drága Nápoly, szép Partenopi. Feléd hány sóhajom száll, hány ima. Mióta az Orpannoniába távol hazámtól könnyen áztatom a párnám. Jaj, a mesés szírének, tengerének hullámaim, hiába zeng az ének. Ki voltam egykor Nápoly királynál. Én nem fogom többé már hallani. Magyar királyné vagy, Beatrix. Lelkem nem búsulj, az is valami. Lépj közelebb, nemes hölgy. Szólj, olasz vagy? Mint te, királyné. Szeretem, hogy az vagy. Ki olasz, nekünk nem idegen. Ki vagy? Mi vagy? Alázatos cselédet. Zília Dúcsa nevem. Mély hódolattal borulok elétek. Kérésemet mindjárt Jámbor atya, a Krisztus helytartója támogatja. A Szent atya jól tudja, mit cselekszik. Áldása óvott utamon elejlik. Ki nagy felséges pártfogásra kedvez, virágos úton jut el a szívemhez, kérlek nyugodj meg. Istenem! Mi az? Sápac, virusz, orcád ölt a sírás, mi lehet királyné? Ó, felséges sírás, Cicero nyelvi, mennyi igaz! Ó, boldog ura, drága Pergamen a pápa! Mit üzen? Csodát jelent. Ezt akarod?
Ezt. Tudod, vagy mered? Tudom, király, és mert tudom, merem. Agárdi Pétert régóta ismerem. Valamikor házam vendége volt. A szívem miatta már régóta fáj. Tudom, bajának orvossága mi. Ha Isten úgy akarja, nagy király, én meggyógyítom. Hallottuk be sokszor. Te gyógyítod meg? Én. Sok balga doktor, vágós, kuruzsló értudákos arca, s elkologott szégyenletes kudarca. A sok bolond bölcs, mind hiába ágát. De én megoldom átkos némaságát. Ezt mondta mind, és mind hiába. Egy téged is csak elvakítak ők. Többet tudok, király, mint tudtak ők. Őt a pápa küldi. Sixtus pápa, ez nem adeptus, ez nem alkimista, ez jámbor asszony, szíve lelke tiszta. Isten elében ez csodát mivel Rex Mantia. Hatalmad vagy csodás? Mi adja, szent hitted vagy vakmerésed? Ki vagy? Mi vagy? Csak asszony. Semmi más. Levegőben szerte foszló üres szavak között végre egy nyakos szó. Asszony, csak asszony, semmi más. Elég ez annak, aki tudja, mit akar. Ha tévedsz, hamis a játék, hajolod az árát. Én vállalom. A hóhér bárgya vállád, miként mitó a hitvány férfira, ki annak, amit ígért, nem urat. Jó, hogy nagyon sokáig tűzte békén, jött ment kuruzsló kókuszfókuszát. Én nem töröm, elég volt, nincs tovább. Legjobb vitézem, büszke Dalia. Ingyen kinokra bárkinek kiálljon. Kudarcot van, halálfia. Tudnak, ha nem tudod. Tudom, királyom. Sok hamis proféta, lásd. Rég akadta a próbálkozást, egymás után minden maradt. Mióta nem csak a 10 000 aranykecsegtet, de büntetőnek ott áll a bitófa. Attól 20 000 aranypénz nem picsart vagy. Az én szívem, királyom, nem remek. Milyen nyugodt vagy. Pedig életed a tét, és szép helyet lehúz a kockát, hogy jött előlet elő. Hiába vagy szép és előkelő, rád is lesújtok irgalmatlanul. Jó, hát nagyobbnak ezt így ígértem. Állunk, kudarcod ért halál. Hívasd elő Agárdi Pétert, felséges királyom. Adjék, hogy oly tudós légy, amilyen makacs vagy. Csak arra kérlek... Mire még? Majd azután. Jöjjön Agárdi hadd, hogy a királyné kívánja látni. Menj. A szíve nyomja valami? Igen. A próba akarsz? Az csupán, hogy 100 csalódás, 100 kudarc után ígérjen gyógyulást akárki. Agárdi Péter senkinek sem áll ki próbára többé. Senkinek, nekem sem. Azt mondod is, mert? Baj ez a szerencse. Épp azért lesz hajthatatlan. Miért lenne az? Aggódni fog miattam. Azért nem áll ki próbára, hogy megóvjon bajtól, veszélytől. Attól, hogy fejem hóhér lecsapja a vesztőhelyen. Ha nevemet meghallja, meg se hallgat. Nolan, csak ennyit ér csodás hatalmat. Hatalom egy van itt csak, a király. Segíts, királyom, légy velem, királyné. Mondd, vén tudós vagyok, nagy út mögöttem. A pápa küldött, a pápa megállott. Bűvös erőmben bizakodva jöttem, hogy levegyem fejéről a nagy árkot. Csak akkor lássa majd, hogy kimenti meg. Ha vállalta, hogy békén végigállja a próbát. Magyarok királya, ilyen játékot játszok egy vitézzel. Ahó, huncot olasz boszorkány, mibe keversz? Királyom csillapodj! A Szent Atya, a nagy fehér oroszlán ezt a boszorkányt azzal küldte hozzám, hogy oltalmazzam. És megírta, hogy... Olasz tanítás, nem baj, hogyha állok eszközzel érsz, mikor célod nemes. Jól lehet az én világom nem ez, lássuk a próbát úgy, ahogy akarod. Így szeretnéd, királynő? Így szeretném. És hogyha kegyes csalásunk szülne bajt, mint jó vitéz, s jámbor keresztény, bűnünk a Gábi megbocsátja majd. De én nem. Életed az álló. Vigyázz! Köszönöm, királyom. Vigyázz! Agárdi Péter, kegyes királynét hivatott. Isten megélnünk adta a napot, melyen megszólal a némas hangjának harangja újra csendül. Híres tudós jött, messzi idegen van. Tudom, mit mondaná, ha szólni tudnál, próbálta sok csaló, hazug már. Ez se külön. Tévedsz ellente. Ez nem csaló. A pápa küldte. S az ő áldása, s az ékezgye elűzi homlokodról majd a felhőt. A megváltás órája eljött. Van ki rólad az átkot levegye. Csak mosolyogsz, jámbor hitetlen. Makacshúzódásod ismerem. Próbára senkinek sem állsz ki, de hogyha kélek, kérünk. Mind a ketten. Kegyes királyok vízik és remél. Áld ezt a próbát, áld a kedvemért. Köszönöm. Én is. Hadd a gárdi hadnagy. A kudarcot van az átkozott, s nem váltja be, amit vak, mert önig él.
Kezembe adom, legyen rabod. Működjön úgy, ahogy te megszabod. Úgy hát, királyom, küldj az orvosért. És az ég tegyen csodát. Vitéz, ismersz-e még? Nolám, nem érted. Élő valóság nem kísérted. Ez a nemes hölgy, ez az orvosod. Azt mondja, ismer. És hogy mi bajod van nála, jobban nem tudja senki. És tudja azt is, hogy a nagy némaságnak mi a balzsama. Még mi mátkozunk, te érted, te áld a próbát. Úgy, ahogy ígérted. Jó hadnagyúr, Agáti Péter, sárga, csatagban, őszi fagyban, bátott lovakkal, nappal éjjel jöttem fel egy szavat, hogy visszaadjam. Ráczáron püspök úr, Nápoly követje, ki nálatok járt küldetésben itt. Példát mutatni versbe szedte néma levelén ősi tetteit. A könyv hiányos. Jaj, nem tudja őse, mely szörnyű harcnak voltál büszke hőse. Azt én tudom csak. Ajkat zárt ma is, amit fogadtál, hűségesen álltam. Füledbe súgom, megijedtek csatának. Szívedet üdítse gyógyító öröm. Szájad pecsétjét én most feltöröm. Adott szabad vitéz Agádi hadnagy, visszaadom. Beszélj, szabad vagy! Hallgatsz? Nem érted? Másfél éve annak, hogy néma vagy. Még egyszer ennyi kell a három évhez. Én beérem ennyivel. Vedd vissza esküvet, feloldalak! Miért nem beszélsz? Beszélj! Süket füled bénítja néma nyelvedet? Nem kell, mint szeszélyem tőled elvett? Nem kell a szó? Vagy nem szeretsz már? Miért nem beszélsz? Hallgatnál oly soká még? Magadat tovább gyötörnöd balgasság, nem kell? Kegyetlen volt a játék, gonoszat réfa. Vétettem nagyot, kérlek, felejtsd el! Lád, ma itt vagyunk. Nem az, ki egykor 70 kedve lázadt. De az, ki csupa bűnbánat, alázat. Vesztes vagyok. De mégis tiadalmas, hogyha megszólalsz. Beszélj, kérlek, beszélj, szívedre hallgass. Egy szó, csak annyit mondj, hogy megbocsátom. Egy szó, ne többet. Hiába kérlek, hallgatsz? Istenem! Régóta várom, hogy csendülni halljam jó hadnagyom szavát. Még most se hallom. Mindjárt, uram! Mókáidat csak adom. Siess, ha jót akarsz. Valami baj van. Semmi, királynő. Ugye? Furcsa lázban, ahogy ott véle szemben álltam, megzavarodtam, elhibáztam. A megváltó szó nem jutott eszembe. De már tudom, beszélni fog királynom. Ha rajta vesztesz a bűvájon. Egy kis időt adj. Mennyit? Türelem kell hozzá. A hadnagy oly régóta néma. De mire holnap felvíred a reggel? Mára ígérted. Azt mondottad még ma. De néma még most is. Az idő telik. Reggelre. Mátyás, várjunk reggelig. Felej. Jó volt a horoszkópió. Nézted a nap, az óra meg a hely, s a többi kedvezi a gyakulásnak. S a éjfél után jöv a másnak. Másként ragyognak már a csillagok, más a hatásuk. Ostoba vagyok, megvallom, erre nem ügyeltem. Hogy is lehetne oly ügyetlen? Egy kis időt adj, királyom, hadd próbáljam újra. Másod, nem itt komor, hűvös falak között, hol a csillagok se látnak. De kint, a végtelen nagy ég alatt, jóságosabbből én a csendnek és homálynak. Kérlek, könyörgöm. És a próbát újra állod? Királynőt kegyebét, s Leventén bőkező. Az éjszaka a tiéd. Köszönöm, királyom. És neked is. Éjfélre vár. És te, te asszony, hogyha gyakra reményed nem valós, és átadásod csütörtököt mond. Jól vigyázz magadra. Reggelre önős írodásod. Lecsap rád Mátyás félelmetesökre. Vagy ő beszél, vagy te elném huszonök.